Következő felszólaló Apáti István képviselő úr. Parancsoljon, képviselő úr, önnél szó. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselő társaim, tisztelt országgyűlés. A költségvetési törvény vitája során hosszan lehetne emelkedni a világrekord 27%-os mértékű áfáról, a gázolaj és benzin majdnem világrekord mértékű összesített adótartalmáról, a kis és középparasztságot, valamint a kis és közepes vállalkozókat sújtó különböző adminisztrációs és adóterhekről, meg arról is, hogy a kis és középparaszti réteget, illetve a kis és középvállalkozókat sok esetben az önök kormánya által felállított és az önök emberei által vezetett hatóságok most is ugyanolyan fejős tehénnek és levadászandó prédának tekintik, mint ahogy történt, vagy volt az 2010 előtt is. Én azonban most a rendkívül szűkös időkeret miatt szűkebb környezetemről, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéről és választókörzetemről, azon belül is különösen a Mátészalkát és Csengert érintő költségvetési vonatkozású kérdésekről szeretnék néhány gondolatot megosztani önökkel. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye egy miattatlanul elfeledett és jóval névértéken alul kezelt terület, amely és megye, amely azért is furcsa, hiszen ha ránézünk például az EP választások eredményére, akkor azt láthatjuk, hogy önök jóval nagyobb becsben kellene, hogy tartsák Szabolcs-Szatmár-Bereg megyét és az ott élőket, hiszen Vas megye után a második legerősebb eredményeket, legjobb eredményeket hozta a Fidesz-KDNP szempontjából. Ehhez képest, ha megnézzük mondjuk Vas megye, a Nyugat-Dunántúl, a Közép-Dunántúl és mondjuk a Közép-Magyarország fejlesztésére szánt Dáriusz-Kincses kamrányi forrásokat, akkor azt látjuk, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megye bizony erről a képzeletbeli asztalról jóval kisebb előnyök formájában részesül. Én nem vitatom azt, hogy léteznek, vannak, történnek kisebb fejlesztések, intézményfelújítások, kisebb ipari park bővítések, tehát Mátészalka és Csenger környékéből édes keveset lát, és általában a szabolcsi emberek az átlag nettó 138 ezer forintjukat hát bizony nagyon nehezen tudják beosztani, és a hó egyik napjától, a hónap vagy a hó elejétől a hó végéig bizony nagyon nehéz ebből az összegből kijönni. Nekem régóta meggyőződésem, hogy nem egyenrangú polgárai vagyunk ennek a hazának. Mondhatnak a 2015-i kormányok is bármit, meg mondhatnak önök is bármit. Sajnos a számok és a tények makas dolgok, és azt látom, hogy bár ugyanazokat az adókat fizetjük, ugyanazokat a kötelezettségeket teljesítjük, de valahogy az esélyekből, a lehetőségekből korán sem részesülünk olyan mértékben, mint amennyire egyébként az arra a Szabolcs-megye emberek szorgalma, teljesítménye és hozzáállása is jogalapot szolgáltatna. Ezen belül térségemet érintő három kiemelt kérdést hoznék ismét a ház elé, és hát remélem, hogy hosszú időn keresztül lesz alkalmam még arra, hogy ezekről beszélhessek, bár nagyon remélem, hogy esetleg már jövő évben arról számolhatok be, hogy leszálltam ezekről a témákról, mert önök ezt megvalósították. Az egyik rögtön a Mátészalkai kórház kérdése. Mátészalkán egy számomra teljesen idegen, a józan parasztésztől idegen logikától vezérelve a közel 100 éves műemléki épületet elbontották, egy műanyag dobozt kaptunk helyette, és bizony azt a 750 millió forintnyi forrást, amit én évek óta követelek modern diagnosztikai és vizsgáló berendezések megvásárlására, modern ultrahangra, digitális röntgenre, MRI, CT berendezésekre, szem diagnosztikai betegségek megállapítására, azt önök valahogy sajnálják a Mátészalka és a Csenger emberektől. Mint ahogy 20-25 éve ígérgetik az M49-es gyorsforgalmi út megépítését. Tudom, hogy most a tervezésre végre nemrég kiírták a közbeszerzési eljárást, de hát jó lenne, nem csak papíron beszélnénk már az M49-es útról, hanem végre legalább az első kilométert sikerülne megépíteni, és ahhoz, hogy legalább Ökörítő Fülpösig eljusson ennek az útnak a nyomvonala, számításaim szerint azért egy olyan 15-20 milliárd forintra szükség lenne, de ahogy megkaphatta ezt a Nyugat-Dunántúl, vagy éppen Közép-Magyarország több gyorsforgalmú út megépítésénél, nagyon helyes, hogy megkapta, úgy végre megérdemelnék a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei emberek, a Mátészalka és Csenger környékén élők is. 2006-os forgalomszámlálási adatok szerint ugyanis Kocsordon és Mátészalkán, miután a Tiszabecs és a Csengersima felől érkező forgalom is ránehezedik ezekre a településekre, 10.320 gépjármű haladt át Kocsordon és Mátészalkán 24 óra alatt. 2010-ben ez a szám már 16.000 fölé emelkedett, azóta a legszerényebb beszélések szerint 20.000 fölött
fölötti, a 24 óránkénti megforduló gépjárművek száma ezeken a településeken. Biztos vagyok benne, hogyha Felcsút környékét sújtaná ilyen gépjármű forgalom, vagy érinten ilyen gépjármű forgalom, akkor már rég megoldották volna ezeket a problémákat. Legyenek tehát szívesek nem sajnálni a pénzt Szabolcs-Szatmár Berge megyétől, Mátészaka és Senger környékétől, főleg úgy, hogy a miniszterelnök úr ezt 2016 végén a román választási kampány véghajrájában és 2017 május 4-én is megígérte nekünk. Mint hogy a miniszterelnök úr 2017 május 4-én a csengeri járási tanúszoda átadásakor megígérte a csengeri börtön megépítését is, ez cirka 10-12 milliárd forintot igényelne, de ahogy általában a teljes 9 börtön megépítésére kiterjedő börtönépítési programot egyenlőre lefújták, vagy legalábbis segélték, úgy természetesen úgy néz ki, hogy Csengerben sem lesz ebből semmi. Körülbelül 80 ember hagyta ott a munkahelyét, hogy a BV-s területre átképezzék magukat. Ezek az emberek most várnak, várakoznak, és talán Sopron-Kőhíden az ország második felében esetleg talán munkahelyhez juthatnak. Hogyha képesek ennek a 10-12 milliárdnak a sokszorosát nem sajnálni az ország már lényegesen fejlettebb régióitól, akkor legyenek szíves nem sajnálni tőlünk, ne sajnálni tőlünk sem. Úgyhogy legalább a Mátészalkai Kórház fejlesztésére, az 49-es út építésének legalább megkezdésére, és a csengeri börtön megépítésére, valamint a csengeri és a Mátészalkai ipari kar bővítésére legyenek szívesek a költségvetési forrásokat biztosítani. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, képviselő úr!